Tudod-e, hogyan növelheted a bevételedet az e-card digitális névjegykártya használatával? Először is, a digitális névjegykártya mindig kéznél van, tehát ezzel nem jársz úgy, hogy nincs nálad, amikor a legjobban kellene. Másodszor, a digitális névjegykártya egy kattintással beírja az elérhetőségeidet az ügyfél telefonjába, és mindig elérhető leszel a számára, ha vásárolni akar tőled. Ha egy hagyományos névjegykártyát átadsz valakinek, azzal még nem oldottad meg, hogy el is tudjon érni a vevő, ha vásárolni akar tőled. Ugyanis a hagyományos névjegykártyák a legtöbbször elvesznek, elkalódnak a zsebek mélyén. A vevő nem valószínű, hogy kézzel bepötyögi a neved, telefonszámod, e-mail címed a telefonja névjegyzékébe. És ezért bizony, amikor szüksége lenne rád, amikor vásárolni akar tőled, akkor nem talál meg. Az e-card azonban egyből az ügyfél telefonjába menti az adatokat, ezért valóban elérhető leszel a számára, tehát az e-card újabb vásárlásokat és több bevételt hoz neked. És van egy jó hírem. Most ingyenesen kipróbálhatod. Kérd az 1 hónapos próbaverziót az e-névegykártya.hu oldalon.